Sziasztok srácok, itt is lennénk ebben a mai videóban, amiben nem más fogunk csinálni, mint a Scary Sushival fogunk játszani, nem mással, mint Kazum Beast-tel. Hello! Úgyhogy vágjunk is bele. Na, akkor itt vannak, és akkor mi is a lényeg? Kaját kell csinálnunk? Aha, egy sushikat. A sushit, na. És akkor majd mutatja, hogy milyen hozzávalók kellenek? Igen, hogy majd a sajokban majd fogja mutatni. Melyik sarokban? Nem tudom nekem most, hogy nekem most hol van az X, de itt az X alatt mutassa nekem. Kicsit elkezdett rossz lenne a zene. Itt kell kimenni, ugye? 3 élete van mindenkinek ott itt a standoknál látod, hány életed van. Igen, és 3 percet teljesíteni, vagy buktad. Gyere? Ja, erre fele. Jó. Nekem most rist kell szednem. Gyere. Ott, ha mindjárt majd meglátod a szörnyet, most elment. Egy ilyen piros fénnyel fog jönni. És innen tudsz szerezni izset. Rist. Gyere, itt mert szerintem ott van a szörny, ott ment. Akkor menjünk mögötte, bro. Kell taktikázni. Lehet menni, nem taktikál. Csak akkor vesz észre, ha előtte vagy. Ja, például. Ő sem multifunkciós, vár, ide kell vinni, igen. Beleteszem, igen. És akkor itt fő a rizs. És akkor ezt meg kell várni. Igen, és nem kell megvárni, mehetsz, de majd később muszáj lesz elmenni a rizstől. Nem fog felgyulladni, meg ilyenek. Jó. Jó, megvan. És oda most be kell vinni, hova mutassa ez a bazi nagy nyíl. Ja. Oda. Jó. És akkor 4 percen van teljesíteni ezeket? Jó. Oké. Igen. És következő task. Jaja. Most levél. Majd meg kell mi hol van. Mert mindenkinek majd más fog kelleni, csak így a elején kell ugyanaz. Ilyen jó kokain levél kell. Vagy mi van? Hát de mi ez a levél? Hát az mit kezdi? Erre fog jönni a szörny. Várj, meg kell várni, hogy itt elmenjen a szörny. Na, menjünk. Ez a saláta levél. Én szerintem egyszer ettem sushit, de az is mint hogyha nem tudom, a Temuról jött volna, vagy nem tudom, az valami borzasztó volt. Inkább 5-ször ettem. Vagy 6-szor. Hát szerintem én még kb. 1-2-szer ettem halat életembe, de sushit azt így kb. Soha. Úgyhogy ettem már sushit, de ez valami borzasztó volt. Úgyhogy biztos tudnak annál jobbat csinálni, mert az valami száraz, nem tudom. Nagyon rossz íze volt. Jó. És akkor most hozni kell mind a kettőt, hogy akkor most igazi sushit csináljunk, ne ilyen levelet, meg ilyen vizet adjunk neki. És egyszerre 2-t fogsz tudni mindig majd megfogni, majd így a játék során. Jön a a szorny. Na, és vannak ilyen kukák, ahol be tudom dobni, hogyha nem kell, és rosszat vettem fel. Igen, a tárcára ne tegyél semmit, mert utána azt már nem tudod felvenni, az ilyen nehezítés. Nekem már volt olyan, hogy az miatt haltam meg a legvégén. Ja. Hát én egyszer rátettem a rizsemet a tálcára, de onnan fel tudtam venni a tányért. De fel tudod venni a tányért, de ha most játszod a másik tányérodja, most van egy zsed, azt játetted a tárcája, és utána a tányért, és már kész van, még kell hozzá egy hínája, azt meg ide tetted, azt már nem osztasz a hínát, mert nem tudod játenni a tányéra azért, mert ugye már játetted egyszer a tárcája, és azt már nem tudod újra már játenni a tányéra. Nem tudom, mennyi érthetően magyaráztam el. Megértettem.
First course complete. És ha lejár az idő, az a 4 perc, akkor meghalok? Akkor mindenki veszít egy életet. Ah! Mindenki? Igen. Akkor csapattársaink is megölhetnek minket. Nem, ha nem teljesítjük a kiadott számot itt a sushiból, Ja. hogy annyi sushit beviszünk, mert ezt így csapatba csináljuk, most mindenki, amit egy darab sushit te most beviszel, az mindenkinek számolódik. Ja igen, azt láttam. Jó van. Skippel szerintem. Hogy lehet skippelni? Ott van, hogy skip. Hát nekem És nincs úgy. ilyen, de mindegy. Na most már Aha. kell a hal is a sushiba, hát most már ezért. Most el kell menni majd horgászni, vagy mi? Nem, hanem majd lesz egy keken, egy ilyen polip, és majd ha leesel abba az obiba, ilyen, ma körbe-körbe fognak eltűnni a blokkok, vagy nem tudom azokat, hogy mondjam, és, Hát és menjünk ha együtt. eltűnik meg alattad, akkor leesik teljesen. Ne, Jön Acu! Gyere ide! Na, mutatom. Ide ugrsz, és amelyik hol folytok el neked, oda kell menned. Ja. Ja, értem. Akkor ez ilyen obiszerűség. Abba jó vagyok. Az ő jelző, hogy mikor fog lemenni. Vagy lesz olyan, hogy egyből már 2 fog lemenni. 2-esével is ilyen 2 másodperced lesz. Jó. Az zúra. A vége az nagyon nehéz. Még nem lövöm le a point. Jó van. Akkor mondjuk kövénél nem fogsz tudni meghalni, ha követed a taktikám. Viszem az utolsót, már ne indulj el. Jó. Éppen csináltam, de jó van. Na. Aha. Most már sokkal gyorsabban fog váltakozni. Most jönnek a növények. Ajjajjaj. Ott nem tudsz meghalni, ha követed a taktikám. Csak szólok. Jó van, jó van. Aha. Ott tippelni kell a 4-ből. Jó. De mi a taktika? Majd mutatom, mert ezt nem lehet olyan így elmagyarázni. Most meg kellett volna jegyezni, hogy mi hol volt, csak mondom, te sem jegyezted meg. Hát nem. De ezzel a taktikát mindegy. Na, eleve az az, hogy megölne, de így nem tud téged megölni. Mert igazából nem fog téged így észrevenni, majd meglátod. Jó. Aha. Most a kékbe lesz egy darabig. Várj, követlek téged, gyere. Ne. Hiszen a köcsög. Gyere, most szerintem gyere itt, mert ott fog menni. Igen. Úgyis itt kell hozzá menni. Mutatom az utat. Jó van, gyere, mutassa. Ez kell út ki, ne lassulsz. Ja. Ide hányt a földre, vagy mi? Nézd, most itt van a szörny, de ne gyere, te állj meg valahol, ahol téged nem lát. Ide bejössz, és így téged nem vesz észre, és nem visz rá egy életet sem. Látod? Ó. Szóval itt ez a taktika. Megvárod, míg elmegy ez a zöld fény, és akkor nyertél. Igazából. Mi kell neked? Répa, akkor igen, pont az. A zöld fény. De nem, az Nem menj ki!
Soha nem megdöglöttem. Itt van ez a köcsög. Ó. Hát én megyek a halért szerintem. Ó, de hogy mindenhova idehányt ez a köcsög. A végén majd együtt kell ezt ott menni, azért mert azt brutál nehéz még nekem is. Ó. A következő játékba. Jó van. Hát de hogyha ez a könnyű, akkor a Chapter 2 milyen lehet? Nem lehet mozogni 5 másodpercenként. Úgy, hogy jön a játékölny is. Köcsög. Ah. Ha kivinnénk. Szóval kell tenni a répát, az csak rá a tárra. Még nem, majd ide a vágóba. Ja. Nem, le fogtam járni az idő, meg fogok dögleni. Jó, akkor menj. Én meg megyek Levérért, meg Richard. Oké. Aj, belementem a trutymákba, vagy mivel. Jó. Ebből hogyha a trutymákkal egy hosszú folyosón vagy, és pont belemész, és mögötted meg jön a szörny, akkor tényleg könnyen meg lehet halni. Akkor meg is dög lesz. Hát igen, mert az sokáig lelassít. Eddig egyet csináltak meg. Hárna. De béna csapatunk van. Hát meghalt a csapatunknak konkrétan a fele. Például valószínűleg azért meg kiléptek a rákba, mert azért ennyi idő alatt nem döglöttek meg, gondolom. De elég bénák szoktak lenni. Ha. Na jó van, én megcsináltam a másodikat is. És az elsőmet, de itt a másodikat. Már. A zöldben van a szőny, ha jól tudom. Ah. Itt van. Jó, megvan? Jó, megcsinálta a kislány. Az nem srác? De az srác? Bro. Nem néztem. Ne. Nem néztem kinyét. És ő csinált a legtöbb mindent, hogy ő kapott a legtöbb coint? Pedig off volt egy 20 másodpercig. What the hell is this? Én fölömsor mentem, csináltam, na mindegy. Triggers. Na nézzük. Most jön a szem. Na most gyere velem. Jó, Sam. Ez ha neked kell lesz, akkor muszáj velem jönnöd, és ha nekem kell lesz, akkor neked is, azért mert ez olyan brutál. Ebből Mi ez? kettőt már Ebből már hozzá kettőt. Nagyon nehéz. Legnehezebb feladat. Most szólok, mikor kell indulni kb. Inkább nem mondom ki, de amúgy légyszalt kell. Légykokát. De itt futni kell? Már meglátod. Ó, Brutál lesz. jó. Ne, ott fog jönni a... Nekem kell szem. Nehogy. Nekem kell szem. Nem hívnak el. Nekem meg kell az a szem. Nekem is. Úgyhogy, Tudom, ne ott menj, állj lefele. jó. Most nincs Azért, mert most okát. ott fog jönni a szó. Aha. Jöjjön utána. Ez kb. 2 percet ezzel el kell vesztegetni. 2 percet. Most jön készít fel a képele halálja. Ez mi Hol vagy? a rák?
Gyere, ne menj! Gyere velem! Sia! Fus! Hozzád a fény megdög lesz. Azonnal? Ott jön. Várjál, aha, azon jön. Gyere, most kell szerintem. Jó irányba futottál! Miért? Nem arra kellett. Hát de itt is van egy ilyen megálló. Ja, okés. Nehogy meg... Hogy? Na ugye, hogy milyen brutál? Aha. Ez akkor nehéz, ha valaki beloggol, ha itt egyszer beloggolsz, nem tartom meghoz. Aha. Jó, na jobb, itt vagyok. Itt vagyok mögötted. Ebből hozzá kellett, hogy ne kell legyen kettőször. Válasz, megcsinálod még egyszer oda-vissza, vagy elhozol egyből kettőt. Hogyan tudok elhozni? Hát meg kell nyomni ezt a kart, és megvárni, még végig megy a létször. Értem. Hát inkább akkor elhozom ezeket a szemeket. Ja, és innen még vissza is kell jutni. Igen. Ó. Értem. 6-ot kell belőle csinálni. Ha mindenki elvisz kettőt, akkor meg lesz. És mindenki, legalább mindenki kettőt megcsinál. Hát a Fali elindult egyel. Úgyhogy remélem nekem nem fog kelleni kettő. De már csak egy élete van a Palinak. És akkor nekünk kell lesz 6-ot. No way. De az úgy nem lehet, mert akkor megint el kell jönnünk majd. És így is alig Igen, van. akkor... De majd frissül az időnk, újra 6 percre. Na gyere gyorsan vissza. Pillanat, csak nekem még nem készült el. Oké, és itt most minden idő számít. Jó, mentem, indulok, jövök. Jó. Futás. Mindenki mi másodperc. Akkor? Fus. Már nem indulok, nem kockáztatok. Jó, gyerünk! Jó. 2 perc. Meg lesz biztos? Nehéz. Kijutottam. Én is. Fus. 2 percünk van. No végy. Meg lesz? Nem tudom. Fogalmam nincs. A 2 perc miatt a 2-et tegyél le egyet, oké? Hogy ne tárolod így az inventoridba. Tudom, de hova kell tenni? Ide egyet, és a másik, ide a másikat. Jó. Jó. Majd a kövéhez mondod, ugye. Jó, akkor nekem kell répa, meg rizs. Akkor beugrok, akkor ide rizsért, oda meg répáért. Először a hínát viszem szerintem. Ja nem itt van a répa tényleg. Siessunk. Nekem már csak 1 percem van. Nekem is. Most megdöglöttem? Ja nem. Ja. Jó, hogy még én megtaláltam ezt a taktikát. Jó. Nem tudom, ide A tenni. nagyon van a épa, ha még most elindulsz, de utána meg zöldbe lesz. A zöldbe van a épajátok, nagyon jó. Jó. Zöld. Jó, az kell neked. De lehet, hogy még nem kisült. Zöldben jó. 1 percem van. Konkrétan. Nekem 1 perc 10 szekund. Jó, viszem a répát. Most frissült, de szerencsére elvittem. Jó. Fus. Az ő nem gyorsabb, mint te. Hogy voltam, hála. Jó. Mindjárt meg lesz, csak szeletelje fel a répát. 40 másodperc. Nekem hol? Jó, nekem megvan. Nekem is. Viszem. Hogy
De ne hívjatok már többet. De hívnak a barátaid. Hogyha az izé nem csinálja meg a másik barátunk, akkor 8 perc alatt nem lesz ez meg. Az a jó. És ezután jön a fuss. Most előbb a poént, az lesz a végén, mert ez sok idő lesz elmagyarázni, hogyha majd, mert én Muki-Mukinak hívom, majd ilyen minicuk fognak jönni, vagy miniszőnyek, és majd lesz a viág, ott lesz menni, és akkor, ha majd nagyon közel lesz hozzád, akkor majd át lesz rajta ugrani, és majd be lesz menni a izsekhez, és majd kövess, oké? Oké. Csak követlek. Ilyen 1 másodpercet lesz reagálni. 1 másodpercet lesz reagálni, hogy átugolj. Jó. Jó van. Ha Próbálkozom. megdöglik, akkor nyertünk. Pickét elmentem, egy 10 másodperc, mert van pickét dolgom, nem mondom inkább hol. Jó. Jó. Csak hozza a Pali a hozzávalókat, kérlek. Kérlek, hozza. Van még 6 percünk, úgyhogy, de hogyha meg fog halni, akkor nem biztos, hogy meg lesz az. És ja, tényleg nekem megcsinálnom kell. Na itt volt. Az a baj, De hogy tényleg lejárj az időm, csináljuk. igen. Hát, Nekem még van 4 szerintem percem, kezdjük de... el. Jó van, akkor elkezdem, mert... Hát, Az még nem bízok ebben a Paliban. Lehet, hogy egy olyan buzi béna, hogy ő megdögöl. Igen. Nem mondtam semmit. Jó, most megcsinálja szerintem. Úgy értem. Jó, megcsinálja, Csoda történt velem. viszi a tányért, megvan. Jó. Mondom, ha majd jönnek azok a mini kis szuk, akkor majd épp, hogy már ott lesz, akkor ugold át, mert akkor fog lejárni a mérgező füstje a másiknak, oké? A szőnynek, aki ma a viágnak a zöldségesből. A másik oldalon nem tudunk menni, és még jön a cu is. Szóval, ha úgy kapjuk el, hogy pont akkor jön a cu, mert van olyan, hogy úgy kapjuk el, akkor vége van. Akkor így is meghortunk egy életet. Ja, 1 percünk lesz. És 20 másodpercet elmagyaráznak nekünk ilyen hülyeségeket, nem lehet skippelni sem. Az a szól benne. Egyből siess. Így kell kivinni. Jó. De közben megy az idő. Aha, csak ezek a buzik elmagyarázzák az időt. De nem magyaráz már. 20 másod vagy 30 percet. Gyerünk. Gyere. Olyan kell menni. Siess. Ma ott fog jönni a viág, ma egyből majd menj be a zöldségekhez, oké? Jó, itt vagyok a zöldségeknél. Oké? Ilyen zöld fényben nézd meg, mikor jönnek ezek a muki-mukik. Elmúgyelje. Engem elkaptak. Ne, jön a kérken is. De... Jó, én jöttem volna, de hát jöttem volna utána, és egyből jött valami szar. Ez mi? Megvárok, oké? Jó. Ez mi? Megvárjalak? Mert én már benn vagyok, és én el fogok így indulni, várjak, oké? Igen, jó. Jó, csak nem értem. És megpróbálok Csomó olyan szar jött.
tudom. Hogy látod, hogy már elment a egész zöld képernyő, egyből megy. Ha még nem is jött oda, mert van olyan, hogy lassabbak. De Jó? mi a rák? Az a baj, itt össze-vissza egy HP-m van. Össze-vissza megjelennek ezek a szarok, és nem tudok, és mögöttem ugye ezek jönnek, de közben ilyen random anomáliák megjelennek előttem. Ha majd jön a szörf, akkor megy, mikor már így látod, hogy már így kezd eltűnni, ha már akkor kell rúgjani. Akkor kell így átmenni. Mikor még csak eltűnik, nem amikor eltűnik. Mikor csak kezd eltűnni, oké? Nem tudom, az ennyire hiszhető. Jó, jönnek utána ezek a szarok. Meg vagy? Várj. Nem, még nem vagyok meg. Merre kell mennem? Nem tudom, merre kell mennem. A szem felé? Megvan, akkor menj a izsekhez. Ha megvan, menj a izsekhez, és utána ahol vodka legyek. És ott van ez a lift, és oda menj be. Menjek a liftbe. Ben vagyok a liftben. Jó, kivisszük, meg lesz. Még a végén lesz egy obi, az nem olyan nehéz. A srác szerintem szaljuk le, szerinted? Ó, ez húzós volt. Srácok. Majd szépen itt néz engem ez az izé. Nagyon megnéz. Hallod, de te hol vagy? A liftben. Jövök fel. Ja. A másik srácot megvárjuk, vagy menjünk? Hát szerintem menjünk. Oké. Lehet, hogy úgy, hogy ez már ki is lépett, vagy meghalt, nem tudom. Még nem halt meg, még él. Aha. Jó bálkozik. Ó. Most magyaráznak nekünk picit. Miért indult el a Mozart? Miért indult el a háttérben a Mozartról a Requiem? Nem tudom. Ez nagyon drámai. És hova kell menni, ide? Vagy innen jön valami? Szerintem ide kell menni, majd mondom mikor lesz a szörny. Vagyis nem, majd fog utánunk jönni egy óriási nagy ilyen ördöghal, azt hiszem úgy hívják. Igen, itt van mögött. És ma azon bízni. Majd ilyen nagyon gyors, 1 másodperces vagy 2 másodperces reakció bízni. Majd lesz 2 talaj, és az ilyen 1 másodperc alatt eltűnik, és abba az 1 másodpercbe kell még átugranod a másikra, amelyik jó. Szóval ez ilyen 1 másodperces obi. Jó, akkor csak jövök utánad, menj. Nézd, itt megállhatunk, itt még nem lesz, majd nagyon később lesz. Itt nézhessük ezeket. Ma megkóstolják a susinkat is. Ha. Itt vannak a lézhajók. Itt készítik ezeket a hülyeségeket. Ha. Ja, arra kell menni. Itt várj meg, még nem menj tovább. Nem is tudsz szerintem. Itt fogják megkóstolni a sushit. A többit amúgy kidobták. Ez a játékba. A sztori. Ja. Amit mi készítettünk? Amit még készítettünk, azt meg se ettük. Vagy meg se ettük. Azt nem ették. Azt nem ették meg, azok csak ilyen gyakorló próbák. Egy darabot ettek meg, amiket készítettünk. Ja. Ó, hogy ezért? Ez még nem a szörny ideje, most szólok. Remélem, hogy kiviszem harmadszorra. Úgy akartam kivinni, csak a barátaim nem akarnak játszani, mert már kivittük 2-ször, most már nekik már nincs kedve. Ha. Pedig én akarok. Na itt lesz, ma készülj ide. Errefele néz, és így készülj. Azért, mert hogy ne kell legyen egyből megfordulnod. Azért, mert akkor utol fog élni a szörny, és megdög lesz. Ja, mert lesz egy olyan animáció, és szépen lassan megfordul majd. Majd meglátod, hát igazából lesz egy animáció, és majd hirtelen az animáció egyik másodpercében majd elkezd jönni. Jó, akkor erre nézzek egyenesen? Igen.
Aha. Másik csávó Jubaxé veszi az újraéledéseket. Aj, de jó. Ami még mindig él, és Jubaxé veszi az újraéledést. Most van az animáció, ő fog jönni. Készülj. Nem megyek. Érzem már, mi ez már egy másodperces obi? Igen, értem. Jó, megcsináltam, easy volt. GG! Let's go. Azt tudom, hogy nehezebb lesz, meg komplettebb, de hát konkrétan csak át kellett ugrálni. Na, let's go. Igazából ilyen ennyi. Easy breezy. Let's go. Kb. Egy 30 perc alatt kivittük, vagy 40 perc. Hát. Jó. Ez a játék nekem nagyon tetszett. És akkor mi lett a vége? Kivittünk, megmenekültünk a sushi étteremből, hát és jó. Most már nem kell itt dolgoznunk. Lehetünk inkább. Igazából ez volt a játék lényege, mikor kivitted. Hát, köszönöm srácok, hogy itt voltatok velem ebben a mai videóban. Kijutottunk az étteremből és megmenekültünk ettől a munkától, mondjuk úgy. De, hogyha érdekel még ilyen rész, akkor megnézhetjük a Chapter 2-t is. Úgyhogy iratkozzatok fel, lájkoljatok és kommenteljetek. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!